A Vénusz radar térképe, videó térkép. A Vénusz felszínét, amit most látunk, nem lehet az űrből lefényképezni. Akkor ez hogy készült? Hát ez radarral készült, mert a Vénuszt állandó felhőréteg fedi, nem is egy, hanem sok, legalább három, ami 100%-os borítású, tehát három felhőrétegen keresztül tényleg nem látunk át se a vizuális, se az infravörös tartományban. De a radar az szépen látja a felszínnek a különböző alakzatait, méghozzá úgy, hogy a világos részek azok az érdesebb területeket mutatják, ahol sziklák vannak, vagy nagyon meggyűrt területek, a sötétebb részek pedig a simább porral fedett területek. A térkép az amerikai Magellán szonda radar adatából készült. Vannak rajta fekete csíkok is, ott nincs adat. A sötétebb pacnik, amiket látunk, ezek a simább területek, ezek kráterek körül alakultak ki, középen látható egy picike kráter, és a körül, ahogy a szél fújta és lerakta a kráterből kiszóródó port, az hozta létre ezeket a fekete, sima területeket. Aztán látunk ilyen világosabb, gyűrű alakú alakzatokat, amik tehát érdesebbek, sziklásabbak. Ezek koronák, amiknél a magma fölnyomta a felszínt, és a közepe kicsit visszahuppant, a pereme pedig egy gyűrűhegy formájában megmaradt. A világos és a sötét területek közötti szürke részek, azok a lávasíkságok, vagyis a Vénusz felszíne nagyjából olyan, mint a Földön a óceánoknak az ajzata, bazaltláva borítja. Amiken ez már különbözik a földi óceánoktól, mert itt nincs lemeztektonika, viszont a hűlés hatására redők alakultak ki, nagyon sok láva redős síkság van, meg vannak olyanok is, amik tele vannak pöttyöktetve, innen fölről nézve, vulkáni kúpokkal, de ezek ilyen pici pár kilométeres átmérőjű kúpok, tehát nagyon alacsonyak. Ez is egyébként jellemző az óceánokra, hogy sok vulkáni kúp van. Ezek nem láthatók ezen a képen, mert hogy a Vénusz ugye ugyanakkora, mint a Föld nagyjából, tehát ez óriási terület, amit itt látunk, és az egész terület száraz, szárazföld, vagyis sokkal nagyobb a feltérképezendő, vagy féltérképezett terület, mint a Földön, ahol főleg a kontinenseket szoktuk térképezni. Az északi sark az nem látszik, de ott sincs hidegebb, mint az egyenlítő környékén. Az egész Vénusz felszínén körülbelül 500 fok van. Nagyon gyorsan forog a légkör, és gyorsan kicseréli a hőt, és szétosztja az egész felszínen. És a világos pacni, ami most látható rövid ideig az északi sark közelében, az nem az északi sark Hófette csúcsa, hanem a legmagasabb hegy, amiről a legérdesebb, legsziklásabb egyben, ezért ilyen világos, ez a 10 km magas Maxwell Montes. Látható még néhány világosabb folt, vagy ilyen közepes világosságú folt, amik meggyötört, összenyomorgatott területek, ősi felszínnek a maradékai, ami kilóg a lávaborítás, a fiatalabb lávaborításból, ezeknek a neve Tessera. A Vénuszon nincsenek olyan lemezek, kőzetlemezek, mint a Földön, az egész felszínt egy egységes kéreg borítja. Azért látunk három kiemelkedő területet, amik nem olyan kontinensek, mint a Földön, hanem csak gyűrt hegységláncok, amik közül a legnagyobb az Afrodité Terra. A név is mutatja, Afrodité, hogy a Vénuszon vagyunk, hogy az Afrodité a latin-római Vénusznak a görög elnevezése, és ha közelebbről megnéznénk a többi nevet, akik nagyon jók lennénk mitológiából, akkor látnánk, hogy itt minden nőről neveztek el, vannak női mitológiai karakterek, csillagászok és női keresztnevek. A Vénusz koromnak az alján pedig a nagy kerek gyűrűk közül a baloldali, azaz Artemis Kazma, ez egy árok, ami talán a legjobban hasonlít a földi lemezhatárokra, ahol a magma feljön a felszínre. Az a sok láva, ami ezeken a síkságokon található, amikor még friss volt, akkor néhány helyen csatornákba gyűlt, és hosszan kanyargó folyókat, láva folyókat alkotott. Na, ezek sem láthatók ezen a térképen, mert túl vékonyak ehhez. De ami látható, hogy
az északon levő sötétebb terület, ez az a hely, ahol a Baltis-Vallis kanyarog végig, ez egy 6000 km hosszan, tehát egy Nílus hosszúságú lávafolyó. Ez volt a Vénusz radarmozaik videótérképe.